Hello everyone, good evening. My name is Roee. I'm from Israel, I'm 26. And Sunim asked me to give an introductory speech for today. And I thought maybe I will just talk a little bit about my life and how I got to practice. And Roee Elster vagyok, 26 éves Izraelből. Sunim megkért engem, hogy tartsam meg a bevezető beszédet, és ezért szeretnék mondani magamról egy keveset. So I think that kind of my journey started when I was in the military. Az én utam nagyjából ott kezdődött, amikor a hadseregben szolgáltam. So I got into the military when I was 18, about 8 years ago. 18 évesen kerültem, 8 évvel ezelőtt kerültem a hadseregbe. And at the start of it, it was kind of okay, and actually I was a really good soldier. Eleinte elég oké volt, és igazából elég jó katona voltam. And eventually I progressed and I became like a sergeant, like a commander. Idővel őrmesterré léptettek elő. And yeah, I was like a combat soldier, and I had like a squad, like 10 soldiers that was like under me. Bevetésekben vettem részt, és volt egy kis csapatom, akik az irányításom alatt álltak. And that is, I think, when things kind of started to be like a little difficult for me. És ekkor kezdtek a dolgok nehézé válni számomra. I think I have developed some kind of alienation from my friends, from the squad. Yeah, like the soldiers. Igen, egy idővel elidegenedtem a csapatomtól, a barátaimtól. So I had to be like this really good soldier and teach other soldiers how to be the best soldiers they can be. Egy igazán jó katona kellett legyek, és meg kellett tanítanom a többi katonát arra, hogy ők is jó katonák legyenek. But I couldn't do it. De nem tudtam megcsinálni. Technically, I was actually a really good soldier and commander, but I couldn't connect to people, I think, in like very basic level. Technikailag egy jó vezető voltam, és jó katona, de alapszinten nem tudtam átadni ezt. So I had like 12 soldiers, like actually 18-year-old kids with guns. That's it. And I had to be like their father. I couldn't actually take care of this at the time. 12 katonám volt, 18 éves srácok, fegyverekkel. So I started to develop some kind of depression, I think, while I was a combat soldier. Úgyhogy valamilyen fajta depresszió hatalmasodott el rajtam. And eventually my commanders started to notice that, so they kind of put me on another job, not like a combat style. És ezt az én felettesem is észrevette, és egy másik pozícióba helyezett, ami nem bevetéseken volt. So I think the root of all of this thing is actually a sense of alienation, just feeling like always like an outsider with my squad. Even when I was out in the army, I was just starting to feel like this sense of disconnection from reality. Ennek a gyökere egyfajta eltávolodás volt, egyfajta elidegenedés volt még a szolgálaton kívül is. And eventually I had to leave the army before I had to, like before my due. És aztán a szolgálatom lejárta előtt el kellett hagynom a hadsereget. And at the start it felt like the depression was gone because the outside circumstances has changed, so it was kind of okay, now everything is good, I think. Úgy éreztem, hogy azt gondoltam, hogy a depresszió az elmúlt, mert a külső körülmények megváltoztak, és azt hittem, hogy ezzel rendben vagyunk. But actually, things kind of shifted, and the object of depression was no longer how am I in the army as a commander, as a soldier. It was because I became obsessed with like a question.
A depresszióm tárgya, és a dolgok változtak, egy kicsikét eltolódtak, és a depressziómnak a tárgya nem a hadsereg és a bevetések voltak, hanem egy kérdés. And I'm not talking about kind of like a healthy obsession, like a big question. It was like I was really terrified of it, and yeah. Ez nem egy megszállottság volt, hanem ez egy kérdés volt, amivel foglalkoztam. And that question was what happens after you die. És ez a kérdés az volt, hogy mi történik akkor, amikor meghalunk. And it was really terrifying for me. Every time it got like into my mind, I was absolutely in terror. Ez mindig megrémisztett, és mindig, amikor erre gondoltam, akkor nagyon megrémültem. So actually, maybe you would like expect from like an older person to have that kind of thinking, but I was, maybe 21 and I was healthy, so it was kind of weird to have that kind of thinking. Mások talán elgondolkozhattak rajta, de én 21 voltam, és ezeken gondolkoztam. And then I kind of started to practice mindfulness, and then I met my first teacher in Israel, Tamir Massas, Zen Master de Ansonim. És aztán elkezdtem mindfulness gyakorolni, és találkoztam az első tanítómmal, Tamirral. And I think that when I got there and I heard him speak, I was like, okay, this is where I need to be. És amikor oda jutottam, és hallottam, ahogyan ő beszél, akkor megértettem, hogy ez nekem való. So there was kind of this turning point for me, from feeling like an outsider and like a alien from everything. It kind of shifted. Az az érzés, hogy én egy outsider, egy kívülálló vagyok, ez ekkor megváltozott. So with time, from feeling like an alien, I became to feel like a resident in a way. Idővel a kívülállóból rezidens lettem. And so yeah, I think that's that was kind of a turning point for me in the sense of in regards to that question. Ez volt nálam a fordulópont ezzel a kérdéssel kapcsolatban. So I didn't necessarily get an answer. I just kind of lost the question, I guess. Nem feltétlenül kaptam választ, de elveszett a kérdés. So yeah, it was like I think a week ago that Sunim had told us that we're going to have like a surprise at 6, I think something like that, at the tea house. Nagyjából egy héttel ezelőtt Sunim közölte, hogy lesz egy kis meglepetés a teaházban. And I think it's interesting to see, because when I hear like we have a surprise at this random time, then I'm thinking, okay, we're going to have a journey like with this kind of thing, like with the army, and just grab the biggest guy on top and just do like a 40 kilometers walk, and it kind of popped in that way. És amikor ezt hallottam, és meglepetésről volt szó, akkor azt hittem, hogy menetfelszerelésben és a legnagyobb fegyverekkel neki megyünk egy 40 kilométeres kalandnak. So yeah, I still have that kind of thinking sometimes. Még mostanában is gondolok erre. But then I got to the tea house and I saw everyone with like these candlesticks, and I was like, okay. Amikor a teázba mentem, akkor láttam ezeket a csillagszórókat, és akkor azt mondtam, hogy oké. So yeah, I think that's how it was for me, from having that sense of real alienation to just being here. Valahogy így változott a kívülállóságnak az érzése odáig, hogy ide kerültem. And I think in some way the army was a good learning experience for me. A sereg valahogyan egy jó tanulási tapasztalás volt számomra. Because eventually it led me to here. Mert végtére is ez ide vezetett. And I can see still my mind, which is kind of always having the same kind of loop, but I'm not completely attached to it anymore.
Még mindig felmerül bennem, de már nem kapcsolódok annyira ehhez a kérdéshez. So, yeah, and also this kind of obsessive thinking about death kind of became no longer a problem for me. És ez a megszállott gondolás erre már nem lett különösebb probléma számomra. So I'm really grateful to be here again. This is actually my second time here as a full-timer. Nagyon hálás vagyok, hogy itt lehetek, ez már a második alkalom, hogy full-timerként, teljes idősként itt lehetek. And I wish for everyone to lose their questions and have a good key-chain practice. Thank you. Mindenkinek kívánom, hogy veszítse el ezt, hagyja el ezt a kérdést, és legyen egy jó gyakorlata ezen a key-chain.